Az orvosi fakultásnak volt olyan része, amely a természettudományokkal foglalkozott. Tehát azt kell mondjam, hogy jóval korábban megalakult a botanikus kert, vagy hát a füvészkert, akkor még nem is hívhatjuk füvészkertnek, sőt, botanikus kertnek sem, mert a hivatalos nyelv ugye az latin nyelv volt, tehát Hortus botanicusnak hívták. Az első ilyen kert az gyógynövények kertjeként indult. Az orvos professzor saját kertjét ajánlotta föl, vagy áldozta föl arra, hogy a diákoknak bemutathassa az élő gyógynövényeket. Ez a kert már egy kicsit hivatalosabbnak számított, tehát ezt már az egyetem kertjeként tartották nyilván. Innen is aztán költöznie kellett a kertnek, mert látszik, hogy a kert sokszor kellett, hogy költözzön. Költöznie kellett a kertnek, mert ezt a belső részt elkezdték beépíteni. Tehát az egyetemnek szüksége volt üres telkekre. Hát üres teleknek nem volt nevezhető, mert növények voltak rajta, meg növényház, de mégis az úgy döntöttek, hogy kijjebb költöztetik a kertet. A Trefford kert területe volt a botanikus kertnek a következő állomása. Az egyik fénykora az ott volt a botanikus kertnek, majd onnan el kellett költözni, és annak már más oka is volt, nem csak az, hogy az egyetemnek szüksége volt építési telkekre. Az oka következő volt, 1838-at írunk, amikor a nagypesti árvíz gyakorlatilag az egész kertet elmossa. A kert megsemmisülését követőleg és az újjáépítést követőleg, tehát Pest újjáépítését követő időkben különböző tervek születtek arra, hogy hol legyen az új kert. A végső hely az a mostani terület, tehát itt Józsefváros. Józsefvárosban viszont érdekes volt, akkoriban ugye ez még egy ritkán lakott településnek számított. Kaszálók voltak, legelők voltak, gyümölcsösök, kis kertek, konyhakertek. Gyakorlatilag elbontotta a romot. A romnak a köveit azt a belvárosi, akkor éppen a csúcson járó építkezések számára eladta. Majd jön a pesti árvíz, ugye 1838, ami elpusztítja a mai Trefford kert területén álló botanikus kertet, és a pesti árvíz elvonulása után keresgélik a helyszínt. A kert későbbi története, tehát 1847-től történő története, már itt a Józsefvárosi története a botanikus kertnek, az abból áll, hogy különböző épületeket építenek, gyűjteményeket telepítenek, és hát a következő nagy fénykora van a kertnek. A két egyetem, tehát a valamikori egy egyetem, ami ma két egyetem, a rektori vezetése leült és egymással beszélt, és egymást üdvözölték, és ebben a ceremónián, vagy ezen a ceremónián köttetett egy megegyezés, vagy nem is megegyezésnek mondanám, egy preambulum az ELTE vezetése részéről, az ELTE rektora részéről, amelyben az ELTE úgymond üdvözli az Orvostudományi Egyetemnek az évfordulóját, és ebből a jeles alkalomból felajánlotta az Orvostudományi Egyetemnek, ez tavaly évben volt, hogy az ottani dolgozók, professzorok, orvosok, ápolók és hallgatók a füvészkertet ettől kezdődően ingyenesen látogathatják, mert valamikor ez mégiscsak egy intézmény volt, és erre gesztusul az egyetem professzorai írtak egy nagyon szép levelet. Tehát a második világháború után újból kezdett az újjáépítés, újból elkezdődött. A rendszerváltás követőleg itt azért nagy átszervezések voltak. Voltak nagyon nehéz időszakok, ahogy az ország gazdaság életében is voltak nehéz időszakok, amikor nagyon kicsi volt a költségvetés, nem volt bevétel, és nagyon-nagyon szomorú, nyomorúságos sorsa volt a kertnek, majd elkövetkezik a 2000-es évek eleje. A 2004-es éve nagy változásokat hoz az egyetem és a botanikus kert életében. A botanikus kertet gyakorlatilag az akkori egyetemi vezetés szanálni akarja, ezt mondjuk ma már őszintén mondjuk meg. Addig a látogató az olyan megtűrt idegen volt, aki bejöhetett a kertbe, nem volt megtiltva, de gyakorlatilag nem szerettük a látogatókat. Most ez nem én rólam van szó, hanem úgy általában a kerti dolgozók és a kertvezetésen és az egyetem vezetése, ugyanis úgy szólt, hogy ez egyetemi terület, tehát elvileg be se kell engedni látogatót, nem azt a célt szolgálja, de hát mégiscsak egy szép park, és akkor jönnek a látogatók, hadd jussanak már be és hadd nézzék meg. Szóval el kell mondanom, hogy 1980-as évek elején 2 új üvegházat épített az akkori egyetem. Először megépült a nagy bemutató gyűjteményes növényházunk, aztán pedig egy úgynevezett szaporítóházunk. Tehát amikor elmúlt ez a közvetlen nagy életveszélye a kertnek, utána elindult egy látványos fejlődés, és azóta is a mostani válságig töretlenül tartott. A fejlődés alatt azt értem, hogy egyre több látogató lett, mert hogy a kert kinyitotta a kapuit, rengeteg rendezvényt rendez. Én azt láttam, hogy a külföldi ilyen jellegű intézmények, botanikus kertek működése jelentősen átalakult ott is. És ezt az átalakulást időben vettük észre mi is, és tettünk érte, hogy meglegyen. Nekünk 2 lehetőségünk lett volna. Az egyik, hogy a klasszikus botanikus kerti működést háttérbe szorítva, tehát leépítve, a kevesebb bemutatás és az oktatás ilyen irányú eltolása mellett
döntünk, vagy pedig amellett döntünk, hogy azt ugyan szem előtt tartva, de a kertnek az értékeit, a növénytani értékeit, épített értékeit, történetét és sok minden egyebet be szeretnénk mutatni a nagy közönség számára. A másik az egy nagyon érdekes dolog, ez a természetvédelem. Azt tudni kell, hogy a füvészkert akkori vezetések, korábbi vezetései, már nagyon korán, 1960-as évektől, nem véletlen, hogy 1960-tól védett a terület. Már felismerték a természetvédelmi jelentőségét. Tehát elsősorban tudományos értelemben a veszélyeztetett, úgynevezett veszélyeztetett vöröskönyves, fokozottan védett fajoknak a felkarolása, védelme és a növényeknek a botanikus kertekbe történő menekítése, az ott történő nevelésük, illetve esetleges felszaporításuk és visszahelyezésük a természetbe, ez egy nagyon komoly feladat. A másik, amíg az edukáció, ahogy elhangzott, ami nem csak edukáció, mert nem csak edukációról beszélünk, hanem általában ismeretterjesztésről beszélünk, és amellett pedig az oktatás. A 8. kerülettel történő együttműködésünk, ami most már évek óta tart és nagyon eredményes, ami azt jelenti, hogy a kerületi óvodások minden évben itt foglalkozásokon, X számú foglalkozáson vesznek részt, ami fitopedagógiai foglalkozás többféle témakörre van kikerekítve, de a lényege az pedig a környezettudatos szocializáció. A másik az olyan típusú programok, amelyek megint csak az ökotudatosságot erősítik, például a hulladékfeldolgozás, a komposztálás. A harmadik pedig a sokféleségnek az észrevétele. Tehát az, hogy minket a sokféleség tart életben a bolygónkon, amennyiben ez a sokféleség sérül, abban az esetben a mi életfeltételeink is csökkennek, jelentősen. Ezt ma már lehet látni és érzékelni. A növényvilág sokféleségének megismerését pedig csak egy módon lehet megtenni, el kell jönni és meg kell nézni. És a füvészkert, mint a városnak az egyik nevezetes ilyen pontja, nagyon jó alkalmat teremt arra, hogy akár a városlátogató külföldiek, akár a helybéli lakosok, akár rövid időre is, de eljöjjenek ide. Egyébként a kert teljes területe nagyrészt akadálymentesített, tehát minden megközelíthető anélkül, hogy komoly erőfeszítést kéne tenni. Ugye most, hogy be kellett zárnunk 2 hónapra, most látszott az, hogy a természetnek, tehát magának a növénygyűjteménynek, az állatvilágnak mennyire jó, vagy mennyire nem jó a sok látogató. Most lehet hallani talán a háttérben a sok madárnak a hangját. Megdöbbentően sok madár lett hirtelen. Előtte is sok madár volt, de most valahogy még sokkal többen vannak. Valószínűleg ez a 2 hónap időszak, amíg nem voltak látogatók a kertben, ez megengedte az itt élő világnak, hogy egy kicsit fellélegezzen ebből a nyomásból, mert mindenképpen nyomást jelent a látogató. És mégiscsak itt vagyunk egy város közepén. És a város közepén egy ilyen intézménynek egy ilyen mentális feladata kell, hogy legyen, hogy az itteni élő embereknek a mentális egészségét is szolgálja azzal, hogy megnyugvó sziget a betondzsungelben. A kertnek készült egy úgynevezett környezeti terhelhetőségi tanulmánya, ami nagyon csúnyán hangzik így elsőre, de a lényege a következő. Egy természetvédelmi terület milyen módon és milyen terhelésnek tehető ki úgy, hogy visszavonhatatlan kárt ne szenvedjen. A kezelésnek többféle módszere van, mi itt kitaláltunk egy módszert, egyrészt a rendezvények szervezésével, másrésztről viszont figyeljük a kertben látogató embereknek a mozgását és szokásait. Ebből mi ezt gyakorlatilag 2 vagy 3 évig figyeltük, és megállapítottuk, hogy a kertnek melyek azok a részei, amik sűrűn és erősen terheltek, sűrűn látogatottak, erősen terheltek, és melyek azok, amelyek viszont ritkán és kevéssé. És ilyen módon jelen pillanatban most a kert egyenletesen terheltnek tekinthető. A fenntarthatóságnak az egyik alapja, hogy a közösségi funkciókat korlátozzuk. De a korlátozás az nem úgy, hogy tiltunk, hanem úgy, hogy szabályozzuk. És a szabályozás arról szól, hogy lehet természetesen fűbe feküdni, kifeküdni és piknikelni is, de nem egész évben. Tehát ez mind azt szolgálja. Az esélyegyenlőség ugye az, hogy kerekesszékkel, látáskorlátozott emberek is meg tudják tapasztalni a kertet. Például van olyan gyűjteményünk, ami kifejezetten arról szól, hogy meg kell tapintani a növényeket, hogy érzékelhető legyen, ne csak látással és szaglással, hanem tapintással is. A kerületnek a zöld kerület gondolata is fogalmaz, itt lakókban is megfogalmazott, és a kerület korábbi vezetőiben is megfogalmazódott. Ebben ugye mi sokat próbáltunk segíteni a kerületnek, már a szemléletmódban is. Én korábban a kerületnek zöld tanácsadója is voltam egy ideig. Sok intézkedés történt. Tehát a kerületi parkoknak a felújítása volt az egyik ilyen nagy intézkedés. Aztán jött az Orci kert és maga az egész kampuszprogram, tehát a Közszolgálati Egyetemnek a programja. A füvészkert, mivel itt van már nagyon régen, talán a kerület születésével egyidős, azt kell, hogy mondjam, most nem füvészkertként, hanem parkként.
ezért azt gondolom, hogy szerves része a kerületnek. Múzeumok éjszakája, kutatók éjszakája, az összes ilyen országos dologban részt veszünk. Tehát az összes világnapok, természet, víznapja, erdők napja, minden alkalommal mi is. Csak nekünk ezen túl, tehát ezek generális országos programok, ezen mindig ott vagyunk, tehát itt is látogatható. Na most ezen kívül viszont vannak a szakmai programok, és vannak a saját, magunk által szervezett kulturális programok. Tehát ez rengetegféle program, és vannak nagyon sikeres, nagyon különleges programok is.